3, 2, 1. Here we go! Ez itt a Kívülbelül Nők podcast. Nőknek, akik egészséges önértékelést szeretnének, mely önazonos megjelenéssel párosul. Szalai Szilvi színtanácsadó és Gyulai Kriszta selfness coach beszélgetése a női harmóniáról, a 21. századi női lét nehézségeiről, szépségeiről és a nőkben rejlő erőről. Tarts velünk, és lásd magad a coach és a színtanácsadó tükrében. Sziasztok! Sziasztok! Üdvözlünk benneteket az 5. adásban, melynek témája a karrierváltás lesz. Megsugom egyébként, hogy a kedvenc témámról van szó. Körülbelül 22 évesen olvastam először ezt a kifejezést, hogy valaki karrierváltó, vagy karrierváltás. Eléggé aktuális volt akkor azt gondolom a szituációm nekem is, úgyhogy nem véletlen, hogy közel éreztem magamhoz azt a gondolatot, meg azt a víziót, amit ez sugalt, hogy mi lenne, hogyha karriert váltanék. Ott a pályám legelején voltam pedig, tehát, hogy még nem is telt el sok év. Ez fura. De hogy mind a kettőnknek egyébként szerintem van köze a karrierváltáshoz elég erősen, tehát ezt meg is ugrottuk, hála jó Istennek, már egy utólag mondhatjuk. De miért van vajon most az időszaka a karrierváltásnak? Van-e olyan oka, ami gyakorlatilag picit ilyen speciálisan 21. századi? Vezethet-e kiégés a karrierváltáshoz? Te mit látsz az ügyfeleknél, hogy milyen okok vezetnek ahhoz, hogy elgondolkoznak, eszükbe jut, hogy én bizony homlokegyenest mást szeretnék csinálni, amit eddig? Én nagyon sokszor találkozom ezzel, akár ügyfelek, akár barátok körében, de hogy meg is akadtam ezen, amit mondtál, hogy most van a karrierváltás időszaka, tehát hogy én nem tudom, hogy korábban ez mennyire volt trendi, vagy mennyire volt fókuszban, mint ugye mostanában azért sok ilyennel találkozunk, de gondolom arra gondolsz, hogy történelmileg ezért ez nem így volt még egy, mit tudom én, 50-100 évvel ezelőtt sem talán. De most én is nagyon sok ilyen, hát ugye főleg hölgyel találkozom, aki karrierváltáson gondolkodik, vagy éppen előtte áll, vagy már megugrotta. Ebből van talán kevesebb, nyilván coachingba azért azok jönnek, akik itt ebben kapcsolatban el vannak akadva. És hát igen, én is túl vagyok rajta, szóval egész hiteles sztorit tudunk szerintem itt mind a ketten mesélni a végén. Az ritka, amit te mondasz, hogy ennyire a pályája elején találkozik ezzel valaki, de simán el tudom képzelni, hogy nem oda keveredik. Valószínűleg egy annyira erős tapasztalás volt az, amiben benne vagyok, hogy nagyon nem. Oké, tehát, hogy nagyon nem az enyém. Nem a helyeden voltál akkor is ennyire. De ez tök jó, hogy ilyen korán felismerted ezt, mert hogy én ezzel sokat találkozom, hogy benne vagyunk már 10 vagy akár 20 éve egy karrierben, vagy egy munkahelyen, valamilyen pozícióban, és akkor valamilyen más változás, élettani változás, vagy életmódbeli változás, vagy egy másik életszakasz hívja fel a figyelmünket arra, hogy fú, én most lehet, hogy nem jó helyen vagyok most, vagy már, vagy sosem voltam jó helyen, tehát nyilván ennek is több árnyalata van. Igen, nagyon érdekes, hogy nálam korán jött a felismerés, viszont maga a megvalósítás az 10 évre tehető. Tehát sokkal lassabb volt már a step by step folyamat, amíg elértem a gondolattól odáig, hogy kimondtam, és megléptem azt, hogy megalapítottam az egyéni vállalkozást. Hát, ha már itt vagyunk témánál, van kedved elmesélni, hogy ezt te hogy ugrottad meg? Nagyon izgalmas téma. Én ezt tényleg, hogyha színtanácsadás mondjuk most már nem érdekes lenne annyira számomra, de nyilván az lesz, mindig a szívem csücske lesz, de hogyha esetlegesen lehetne még egy szakmát választani, vagy akár ezt mondjuk, hogy újabb karrierváltás lépcsőjeként fogjuk fel, akkor biztos, hogy ezzel foglalkoznék. Nagyon-nagyon érdekel az, hogy ki mivel születik, mire alkalmas, mi a sors feladata, a helyén van-e, illetve hogy felismerje, illetve meglépi-e az adott változást, úgyhogy nagyon-nagyon szórakoztat, tényleg azt gondolom, hogy nagyon-nagyon fontos ez a téma, és nagyon szerteágazó. Nálam ez, mint említettem, 22-23 évesen kifejezetten úgy rám tört. Emlékszem arra, hogy az irodában egyedül voltam akkoriban, hiszen egy back-office menedzser pozícióban dolgoztam, egy pici induló cégnél, és mindig azon kaptam magam, hogy nem szünetet tartok, nem iszom egy kávét, nem kimegyek az erkélyre picit levegőzni, hanem én folyamatosan olyankor énekeltem. Tehát nagyon érdekes, hogy a gyerekkori, ugye zenei általánosba jártam, zongoráztam 10 évig, és nagyon érdekes, hogy amikor csak tehettem, és volt egy pici időm, akkor én erre szántam az időmet. Tehát, hogy ez nekem olyan élmény volt, amit gyerekkorban
fiatalon valószínűleg megtapasztaltam, hogy egy ilyen flow élmény, ez nagyon-nagyon ugye átsegített akár nehézségeken is, tehát egy ilyen nagyon jó szórakozás is volt, illetve egy ilyen saját terápia is, azt gondolom. És mindig azon kaptam magam, hogy én énekelek. És folyamatosan arról ábrándozom, amúgy is egy ilyen kis ábrándozós, romantikus lélektípusom van, hogy én ezt miért is hagytam annak idején abba, miért nem a zenei pályát választottam, pedig készültem rá. Állandóan bennem volt ez a kettősség, hogy itt vagyok, a jelenben vagyok, élvezem, szerettem, amit csináltam, viszont mindig úgy keltem fel, mindig úgy feküdtem le, hogy de én mi lenne, hogyha mégis énekesnő lennék? Mi lenne, hogyha még most 22 évesen ezt meglépném? Merre induljak? Tehát nagyon-nagyon komolyan elkezdtem ezen gondolkozni, és ahogy annak a munkának vége lett, akkor mondjuk nem a zenei pálya felé orientálódtam, hanem a másik kis gyerekkori szerelmem, ugye a sminkelés, meg a színek, meg a színkeverés jött az utamba, akkor azt éreztem sokkal megugorhatóbbnak, vagy inkább kivitelezhetőnek. Azt tudtam, hogy valami kreatív felé szeretnék menni. És akkor a tanfolyamok, újabb munkahely, újabb tanfolyam, újabb munkahely, gyerekszületés, újabb tanfolyamok közepette a 10 év alatt formálódott ki gyakorlatilag ez a kis dolog. És arra emlékszel, hogy amikor 21 néhány évesen oda kerültél ahova, tehát hogy a legelején már miért nem olyan helyre mentél dolgozni, ami az énekléssel, sminkeléssel, a kreativitásoddal volt összefüggésben? Tehát, hogyha ennyire tudatos voltál már 21 néhány évesen, akkor eleve miért nem azt az utat választottad karriernek? Mert nem voltam bátor. Aha. Ezt én tényleg meg tudom fogalmazni, hogy minden, ami előadás, minden, ami szereplés, a számomra egy ilyen tabu volt, nem szerettem szerepelni, izgulós voltam, lámpalázos, kipirosodós, tehát én tudatosan kerültem azt, hogy én bárhol is szerepeljek. Nagyon érdekes, hogy most ezt így podcastban mondjuk el. Tehát, hogy ez is egy ilyen... Ekkora fejlődési út. Abszolút egy ilyen nagyon érdekes, ilyen kis... Mindig hallgattam a rádiós műsorvezetőket, és annyira tetszett, de soha nem tudtam volna meglépni, mert nekem ugye a szereplés az ilyen... Mint a tűz, úgy égetett. Úgyhogy tudatosan kerültem ezeket a szituációkat, helyzeteket, tehát én maradtam a kis állóvizembe, és akkor a nyelvek, és akkor a közgazdasági suli, nagyon-nagyon olyan kis puha közeg volt, olyan komfortos, és ugye nem mertem kilépni a komfortzónán kívül, úgyhogy ez a magyarázata, ez a háttere, hogy én tudtam, hogy szeretem, mégsem voltam eléggé tökös és bátor, hogy afelé menjek. És akkor mik voltak a mérföldkövei ennek a változásnak, hogy azt mondtad, a 10. év végén jutottál el oda, hogy megvalósítsd az álmodat? Én azt gondolom, hogy gyerekeim adták nekem a löketet, úgyhogy ahogy én anyává váltam, ott tettnék egy ilyen egyenlőségjelet, hogy magamnak is, és nekik is bizonyítani akartam is, és egyébként ők adták meg, ugye azáltal, hogy az ember anya lesz, egy kicsit ilyen anyatigris, sokkal bátrabb lettem mindenben, tehát sokkal inkább tudtam önérvényesíteni, határokat húzni, nemet mondani, magamat képviselni, és azt gondolom, hogy önmagam előtt kezdtem el képviselni azt, hogy ez én vagyok, és már nem fog érdekelni senkinek a véleménye, hogy miért váltok, miért a sminkelés, ami úgymond egy picikét talán nem volt annyira érdekes, vagy nem volt annyira magas szintű mások szemében, mint amit mondjuk előzőleg csináltam HR-esként. Ez is egy érdekes téma egyébként, hogy mikor lépünk meg bizonyos dolgokat, és ezzel kapcsolatban mint gondolunk, hogy más, hogy látja azt kívülről, mi a véleménye, és ez mennyire befolyásol minket, de akkor ezek szerint van egy pont, amikor tökre nem érdekel, és így is úgy is megugrod. Igen, akkor már olyan sok minden szólt amellett, hogy váltanom kell, már nem volt kérdés bennem. Tehát annyira egyértelmű lett. Igen. 35 évesen. És akkor már ezek a dolgok, amik visszatartottak, hogy lámpaláz, akkor ezek hova lettek közbe, vagy az, ami történt? Abszolút azt éreztem, hogy mivel a helyemen vagyok, ezért az egy feladattá alacsonyodott le. Tehát már nem volt ilyen nagy piedesztálon a szereplés, nem féltem annyira tőle, hanem amiben azt gondoltam, hogy én ügyes vagyok, jó vagyok, erre születtem, ez ilyen kvázi teljesen általános feladat lett a többi között. Egy velejárója, amit meg kell oldani. Így van, és ezt nem tudtam volna elképzelni, mondjuk, amikor HR generalista voltam, hogy az egész cég előtt én tartsak egy prezentációt. Tehát, hogy homlok egyenest más volt a bátorság, meg az önazonosság. Ez nálad hogy alakult egyébként a karrieredben? A bátorság? Vagy az egész karrierváltás? is összefügg, úgy látom. Egyébként most, hogy így kérdezed, nekem is a bátorság azzal jött meg igazából, amit most csinálok. És nekem is egy közös pont veled az, hogy a gyerek hozta elő
hogy úristen. Jaj, ezek a gyerekek, milyen kis ajándékok nekünk. Nagyon nagy tükröt tartanak sok szempontból, igen. Ja, én is, hát én ugye a reklámszakmában kezdtem, és amikor az első gyerkőcöm megszületett, akkor igazából egyébként én már egy sabbatical leave-en voltam, tehát ott már azért úgy elfáradtam. Viszonylag, hát nem is tudom, talán 10 év alatt. Azért ott mindent beleadtunk anyait, apait abban az időszakban, tehát a 90-es évek vége, 2000-es évek eleje. És akkor hát így estem teherbe egyébként, de akkor már nagyon arra fele állt a történet, hogy nem megyek vissza. Gyes után nekem nagyon fontos volt, hogy otthon maradjak 3 évet az első kisfiammal is egyébként. Hát aztán valahogy marketing vonalon maradtam, tehát nem a reklámba mentem vissza, nem volt annyira pörgős, egy ilyen kis vállalkozás, ahova elkerültem utána, de sokkal rugalmasabb volt. Tehát akkor nekem abszolút a prioritásváltás volt értelemszerűen, mint szerintem a legtöbb anyánál, tehát a gyerek volt az első. Aztán mikor a második gyerekem megszületett, még mindig a reklámban voltam, mert hogy közben visszakeveredtem egy másik ügynökséghez, de képzeld el, hogy le is otthon voltam 3 évet, az ő ügyese lejárt, vagy ez az időszak, akkor már ilyen minden zsigeremben éreztem azt, hogy tökre nem akarok visszamenni. És nagyon visszahívtak a céghez, tehát nagyon vártak, és akkor az ember egójának ez nyilván baromi jól esik, hogy gyere, meg így, meg úgy. De amikor ott emlékszem arra a pillanatra, hogy ott álltam hát most nem akarom nevén nevezni, hogy hol, de egy játszótér volt az épület előtt, és vártam az interjúra, hogy bemegyek, vagy erre a beszélgetésre, akkor ilyen minden porcikámmal, így tudod, ez amikor így menekülőre fognád, és minden szőrszálad égnek áll, hogy úristen, mit csinálsz? De annyira a belső üzen. Abszolút, tehát, igen. hogy szinte arcon csap. Abszolút. De mégis bementem, és mégis megállapodtam velük. Bátor vagy. Hát egyébként pont nem. Ott valami más húzóerő volt, de egyébként ezt is nyilván nevén nevezhetjük, hogy az ego mellett azért karrier, meg hát nyilván a pénz is benne van ilyenkor egy döntésben. Na, és akkor ott azért talán egy év volt, amikor ott mindenféle testi tünetet produkáltam már, tehát minden jele volt annak, hogy rohadtul nem érzem ott jól magam. Addig variáltam, tehát én nem voltam bátor akkor, hogy most menjek, nem menjek, amíg úgy alakult a helyzet, hogy el kellett jönnöm a cégtől, és nekem akkor volt ez a fordulópont, hogy na akkor, ha én eddig tökéletlenkedtem, akkor most az élet az utat mutatott, és itt az alkalom, és én akkor kezdtem el a coachinggal foglalkozni, és minden egyébbel, amit azóta csinálok. Én ebbe hiszek, hogy a sors úgy alakítja az életünket, hogyha nem merjük meglépni, addig pofoz, amíg irányba nem állunk, szerintem. Csak nem biztos, hogy ezt érdemes mindig megvárni. Így van, én is ezt tapasztaltam, hogy hiába volt bennem a tudás már, a felismerés, az akarat. Tudtam konkrétan, hogy mit szeretnék csinálni, vízióim voltak, ami nagyon érdekes, hogy azóta sikerült, tehát, hogy megvalósult az a vízió, és azt éreztem, hogy annyi mindennek kellene történnie, hogy ez megvalósuljon. Tehát mindig kerestem a külső segítséget, meg az időt tologattam, hogy majd, hogyha már picit nagyobb lesz a gyerek, majd, hogyha elköltözünk, nem tudom, nagyobb ház. Szóval mindig volt valami tologatni való, és ilyenkor érzem azt, hogy bizony a sors az kezébe veszi az irányítást. Egy darabig így nézeget minket, hogy jaj, de cuki, hogy így vergődik, és szenved. Na most már egy picit azért hadd csapjak a lovak közé, és olyankor elkezd valóban egy kicsit szerintem így irányba állítani. Jó sok testi tünetem volt nekem is egyébként. És ugye beszéltük az elején, hogy a nehézségekről is beszélünk, hogy miért váltunk nehezen karriert, még az okait ugyan nem is fejtettük ki, de akkor szerintem most itt témánál vagyunk, hogy tényleg rengeteg kifogást talál magának az ember, hogy miért majd később, meg majd akkor, meg majd amakkor, de hogy tényleg előbb-utóbb azért valami történik, ami hát a legrosszabb esetben egyébként nekem is komoly testi tünetek voltak, amik oda vezettek, de én is találkozom olyan ügyfelekkel, akik szó szerint belebetegednek abba, hogy nem a helyükön vannak, vagy ebbe az állandó belső harcba, mert hogy igazából ez belülről vívód, kívülről nem is biztos, hogy látszik, esetleg a teljesítmény romlik, vagy valami, de ez a belső vívódás, ez rettenetesen nyomot hagy maga után szerintem nem csak stressz, hanem egészségügyi szempontból is, de hogy mégis megtaláljuk azokat a kifogásokat, hogy miért nem. Te hogy látod, vagy mikkel szoktál találkozni? Én azt látom, hogy végtelenségig tudjuk mi nők magunkat tényleg így húzni, halasztani, nyomasztani. Tényleg a legnagyobb harc az a belső harc, és egyszerűen nem történik egy olyan elvágólagos, vagy egy hatalmas nagy villámcsapás, akkor szerintem nem tudom, évszázadokig bírnánk ezt a hátunkon való favágást, tehát hogy szerintem nagyon-nagyon nehezen döntünk mi nők. Ilyen szempontból, főleg, hogyha már ott van egy gyerkőc, ilyen racionális dolgokban, amit tudom, hogy csak egy tolvonással, vagy csak egy regisztrációval, vagy bármivel meg lehetne indítani a folyamatot. Én azt látom, hogy egyszerűen érzelmileg
tudunk olyan hullámokat gerjeszteni, hogy szinte magunktól elvesztük a kedvet is, még a végén, hogy biztos, hogy nem leszek elég, biztos, hogy nem leszek elég jó. A 25. leszek a piacon. Folyamatosan ez a kicsit impostor szindróma is beköszön közben. Én azt látom, hogy ha a környezetünkben is például még van, például gátló tényező, például valaki, aki például nem hisz bennünk, az sokkal erősebb sok esetben egy bizonytalan szituációban, mint a saját hangom. Tehát, hogy nagyon érdekes, hogy sokszor a környezetünkben is vannak gátlók. Igen, egyébként én is. Tehát, hogyha nincs mellettem a támogató férjem, aki mentálisan és minden szempontból is támogatta ezt a projektemet, akkor azért nem léptem volna meg. Vagy nem ilyen könnyen. Igen, szerintem kell egy ilyen mentor, aki a családban van, ki fogja a kezed. Abszolút. Vagy a családon kívül is. Jó, családon kívül is előfordul. Így van, így van. Tehát ez egy nagyon nagy változás szerintem mentálisan is, hogy felkészüljünk erre. Szerintem erről már beszélgettünk egy korábbi adásban, hogy rajta vagyunk egy trekken, nem, hogy főiskola, egyetem, készülünk valamilyen szerepre. Pörögnek ezek a kis ilyen standard lemezek, azt látom magunk körül a nőknél. Mindenkinek ugyanaz az íve, ugyanaz a kis története, hisztória, és közben meg ott vannak sokkal-sokkal fűszeresebb kis dolgok ott a felszín alatt. Hát igen, csak hogy ezt meg így marha nehéz tényleg meglépni. Tehát, hogy addig, amíg valami rettenet nem történik, pedig ott van a gyerek is, ami meg egy tök pozitív változás, és mégsem lépjük meg, és hogy ez nem csak az önbizalom hiány, hanem szerintem ez ilyen nagyon sok összetevős történet, tehát a társadalmi elvárásoktól kezdve csomó minden ott tart minket, meg amit kifogásnak nevezünk, azért nyilván vannak valós okai annak, hogyha valaki anyagilag nem teheti meg, vagy olyan élethelyzetben van, hogy egyedül nevel egy gyereket, akkor azért nem olyan könnyű váltani, de meg lehet ezeket lépni, csak nyilván itt is át kell gondolni, meg mérlegelni a körülményeket, meg hogy itt is szerintem a fokozatos átlépés, kipróbálása az új dolgoknak, mielőtt teljesen véglegesen elvágod a régit, tehát hogy azért ennek biztos, hogy vannak megfelelő módozatai. Szerintem ez az átmeneti időszak, ez nagyon hasznos tud lenni, hiszen én például, amikor az egészet már nagyon élesben kezdtem el csinálni, akkor még mindig egy második gyerkőccel való gyes időszakra esett, illetve a Covid időszakra esett ez a dolog, és én szépen gyakorlatilag minden kis ötletemet be tudtam úgy vetni online, hogy megnéztem a reakciókat. Tök jó. Én például a karrier tanácsadást is szerettem volna egyébként, mint egy ilyen kis zászlós hajót a színtanácsadás mellé bevinni, de azt láttam, hogy kicsit a másik területen volt több visszajelzés, illetve ott volt nagyobb kereslet, és az szépen elcsitítottam azt a kis első ötletemet, és lett belőle mondjuk egy másik adott név például, vagy egy másik arculati kidolgozás, vagy ötlet, teljesen más megjelenés, tehát, hogy igazából olyan jó volt, hogy ezek egy ilyen kis próbaidőszak volt, és ilyen átmeneti időszak képzett az ötlettől a megvalósításig, hogy én tudtam egy kicsit a piacon úgy reakciókat mérni. Szerintem ez nagyon fontos, ezt hangosítsuk ki, mert abban a cikkben is, amit átküldtél, ugye azt egy amerikai coach vagy tréner írta, de hogy ez egy alapigazság, hogy elveszi az élét az egésznek az, hogyha nem egy ilyen vonalat húzol és átlépsz A-ból B-be, hanem próbálgatod, adsz magadnak egy átmeneti időszakot, ABCD verziókat kipróbálsz, és ugye ez stresszkezelés szempontjából is nagyon fontos dolog, hogy nincs rajtad az a nyomás, az a teher, hanem kicsit, mintha egy ilyen játékot úgy fogod föl, és kipróbálod magad, és hogy ez olyan szempontból is fontos szerintem, hogy magadat tudod nézni, és egy kicsit önreflexióval utána megnézni, hogy ez nekem jó, tényleg akarom, tényleg erre építem az életem, vagy nem, vagy egy kicsit másképp. Igen, ahogy mondod, hogy nem csak a felvevő piacot kell ilyenkor mérni, hanem magadat, hogy reagáltam ebben a szituációban, mint vállalkozónő alkalmas vagyok erre. Meg jól éreztem-e magam benne, vagy ez csak egy ez az, amire vágytam elképzelés volt, és álomnak tök szép, de valóságában megélve meg nem biztos, hogy jól érzem magam benne. Szerintem ez nagyon fontos. Nagyon fontos, és szerintem nagyon sokan ekkor, amikor például bekerülnek egy multihoz, vagy egy gyönyörű szép, nem tudom, assistant vice president of, nem tudom, bármilyen pozícióba bekerülnek, akkor lehet, hogy egész életében arra vágyott, hogy egy ilyen remek pénzügyi poziban legyen, viszont amikor kipróbálja, puding próbálja az evés, akkor jön rá arra, hogy ez nem ez. Nem erre gondoltam, nem erre számítottam, és ott jönnek sokszor ilyen kis gyerekkori, vagy ilyen előzetes, mondjuk az előző diplomámhoz mondjuk hozzányúlok, leporolom, és akkor mondjuk lehet, hogy eszembe jut, hogy oké, ezt kipróbáltam, ez nagyon nem. Kívülről tök jól hangzott, vagy nézett ki, de amikor bekerültem így a kerítésen belül, már megtapasztaltam, hogy ez nem, biztos, hogy nem. Meg szerintem ennek még egy nagyon fontos aspektusa, amiről beszélünk, hogy lehet, hogy nem tudom, 20 évesen bekerülök ebbe a poziba, amit most mondtál, és 40 éves koromig tök jó. De 40 évesen
évesen történik velem valami, vagy csak egyszerűen 40 évessé érek. Ilyen is és van. Én így magam van. megváltozom, a látásmódom, a preferenciáim, a mindenem, és akkor azt mondom, hogy idáig tök jó volt, ez így elég volt, viszont most valami másra vágyom, és azért nézek körül, és azért kezdek el más. Tehát, hogy ami eddig szolgált, vagy ami eddig örömöt okozott, az tök oké, hogyha elfogadjuk, hogy egy bizonyos pont után, vagy életszakaszban már nem. Így van, és a női lélek tudjuk, hogy folyamatos változásban van, meg a szerepek is, úgyhogy azt gondolom, hogy ilyen korban is eljöhet. Akár 50 évesen is Abszolút. eljöhet. És akkor sem kell szerintem erre fogni, hogy akkor most már késő, és túl vagyok ezen a váltási ponton, és ez már nem reális álom. Igenis láttam olyanokat, akik 50 évesen húztak egy eléggé kontrasztos vonalat, és egyik napról a másikra egy picit átképezte magát, áttanulta magát, és azóta is imádja az újat. Na, ők az igazi bátrak és ügyesek. Így van. Egyébként most, hogy így erről beszélünk, nekem nem is tudom hány ilyen ügyfelem meg ismerősöm is van, aki ilyen 45-50 között van, nő, és azt mondja, hogy tényleg minden jó, szereti is a munkáját, meg az életét, de valamit, amit nem tud megfogalmazni, ott zsizseg a fejében, hogy valami mást akar. Bujkál, aha. Igen, és akkor úgy nem tudja megfogalmazni, nem körvonalazódik, és akkor úgy jön oda már coachingra is, hogy tök ciki, hogy itt vagyok, mert igazából semmi gondom nincs. És akkor a végén azért oda lyukadunk ki, hogy a karrier körül tervez, vagy tudattalanul, de tervez valami váltást, és hogy ez is teljesen benne van ebbe a midlife időszakban, én azt hiszem. Igen, itt nagyon sok változási pont jöhet el a fizikailag és lelkileg is egy hölgy életében. Abszolút. Egyébként azt látom, hogy a karrierváltásnak, hogyha az okait egy picit összeszedjük, akkor a legtöbb esetben az a nagy vágyunk, szerintem, hogy rugalmasabb legyen az időbeosztásunk. Ha van valakinek családja, azért, ha nincs, akkor lehet, hogy pont ilyen új dolgokat szeretne kipróbálni midlife Igen. keretében, és akkor azért szeretne már egy picikét talán átkeretezni az időbeosztását, kicsit más dolgokra is időt hagyni, megélni az életét, nem csak az irodában ülni mondjuk 8-tól este 7-ig. Meg nem csak a feladatokat ellátni, mert addigra egy picit elfáradunk ebbe mondjuk 30 év alatt, hogy folyamatosan a tudók vannak, meg a kötelezettségek, és akkor hol vagyok én meg az életem. Én azt is látom, hogy legalábbis hallottam, inkább azt mondom ügyfelektől, hogy kicsit, mert hogy mondtad ezt, nem vagyunk már öregek 50 évesen, de hogy benne van talán ez a generációs váltás is, hogy azért, ha már 50 évesen benne vagy egy X pozícióban, nyilván egyre több lesz azoknak a munkatársaidnak a száma, akik nem veled egy idősebbek, hanem valószínűleg egy fiatalabb generációhoz tartoznak, és azért ugye ott bejön egy másik értékrend, amivel nem biztos, hogy egy 50 éves könnyen vagy simulékonyan tud azonosulni, vagy egyáltalán mit kezdeni, tehát hogy az följöhetnek azért szerintem ilyen témák is. Meg azt is szoktam hallani, ami így a B pont, de ugyanolyan fontos, mint az A, hogy ilyenkor már azért előjön az, hogy valami értékesre vágyom, valami értéket szeretnék teremteni a saját életemben is, meg úgy általában a világban is. És hogy ezt azért úgy nehezen, vagy ha meg is fogalmazzák maguknak, akkor jön a nagy kérdés, hogy oké, de hogyan csináljam ezt? Igen, ez mindenféleképpen szerintem valamilyen szinten mindenki vágyik a kreatív kis létének az érvényesülésére. Amit mondtál például, hogy valami értékeset teremteni, valami értéket megélni, valami olyan dolgot kipróbálni, valami különlegeset, ami szerintem ilyen maradandó. Tehát, hogy nagyon fontos, hogy az ember alkosson is egy kicsit kreatív, szabadsága is legyen, időben is szabadság, éljen meg, akár ugye egy vállalkozó nyilván ugye a saját magának a főnöke, tehát egy picit talán időben tud rugalmasabban szervezni. A másik pedig szerintem ez maga ez a flow élmény is megvan. Tehát, hogy nagyon sokan jönnek hozzám például, és nem tudom, volt HR-esként ezt kikerülni, ezeket a kérdéseket, amikor mondjuk smink tanácsadás van, hogy mivel foglalkozol. Nyilván ugye az a smink, milyen stílusban készüljön el, milyen dresscode van akár, hogyan öltöz a munkahelyen, nyilván beszélgetünk arról, hogy hol dolgozik, illetve a helyén van-e, ezt mindig meg szoktam kérdezni, mert engem tényleg érdekel, hogy éli a mindennapjait, milyen gondolatokkal, és ezt a flow hiányát szokták például nagyon sokan, aki főleg közép vagy nagy vállalatnál dolgozik, megemlíteni, hogy nincs, nem él át ilyet, viszont ő pótolja délutánonként, vagy hétvégén, vagy szabadidejében, vagy a szabadsága alatt, mert hogy ez gyerekkora óta benne van, és tudja, hogy kiegyensúlyozott, nagyon-nagyon szép életet tud élni azzal a
pozícióval, azzal a csapattal, mert nagyon ugye szeretnek csapatban dolgozni, most már a home office ugye egyre kevesebb, viszont még mindig hiányzik neki maga a flow élmény. És nekem például ez volt egy meghatározó könyv, ott a karrierváltásom elején, ugye a Dr. Csíkszentmihályi Mihálynak a könyve, úgyhogy nagyon sokan például nekem ezt említik meg, hogy szeretnék olyannal foglalkozni, ami nekem is örömöt ad, ami a képességeimnek is megfelelő, tehát egy kihívást jelent, meg tudom ugrani, és önfeledten tudok benne lenni a pillanatban, és a szenvedélyt akár üzletté kovácsolni. Így van. Hú, hát az már egy második lépcsőfok, de az egy tökéletes Úgyhogy ne égjen ki. produktum, hát úgy meg pláne. Tehát úgy meg pláne, ugye? Igen. Nagyon érdekes, hogy ezt nagyon sokan megfogalmazzák, hogy azt a fajta kis akár, nem tudom, sújtásos ékszerkészítés, vagy egy tűzzománcozás, vagy egy táskakészítés, vagy csak egy pici kis horgolás, bármi, ami egy ilyen kis női minőség, egy kis kreatív én, az mindenkiben ott lapul, tehát ez szinte 10-ből 9-en el szokták nekem mondani. De nagyon érdekes. Egyébként a flow élményt egy sima kertészkedés közben is meg lehet élni, tehát hogy aki nem érzi magában a kreatív vénát, tehát hogy bármi olyan, amiben tényleg benne tudsz lenni, és így elvonja a gondolataidat, és benne vagy. Így van. Egy barkácsolás is férfiaknak látom, hogy egy akkora élmény, és ugye látja az eredményét is. Tehát, hogy abszolút ugye azonnali visszaigazolás, hogy ő ebben jó, ezt meg tudtam csinálni, semmiből lett egy fantasztikus eredmény. Tehát, hogy ez a flow valójában. Igen. Hát ez egy fontos dolog. Amit még én látok, hogy a nőknél nagyon sokszor előkerül olyan téma, nálam nem is annyira a kreativitást szokták megfogalmazni, hanem, vagy legalábbis én most ezzel találkozom többet, hogy a gondoskodást szeretnék megélni, ugye, ami egy alapnői minőség. Igen. És ugye, hát nyilván az anyaságban már a kédesanya ugye megéli ennek egy formáját, de hogy amikor ilyen B-karriertervben gondolkozik valaki, és például legutóbb mondta egy elég komoly felsővezető nekem, kérdeztem tőle, hogy mit csinálna, hogyha ott hagyná a karrierjét, mert hogy ezen gondolkodik, és azt mondta, hogy figyelj, ha a szívemre teszem a kezem, akkor legszívesebben állatokkal foglalkoznék, és egy kutya otthon nyitnék. Tehát, hogy ezek annyira benne van szerintem a nőkben. Abszolút. Úgyhogy ez is egy ilyen téma szokott lenni, hogy ki miben tudja megélni magát, de hogy nőknél akkor jellemzően ezek, de nyilván mindenkinél más jön elő. Igen, és ez is egy hivatás, igazából ugye a mások segítése. Hát bizony. Tehát ez is egy elég komoly értékrendet hordozó dolog, azt gondolom, hogy bizony. Ha valaki tud segíteni másokon, vagy megment akár kutyusokat, cicákat, más embereket. Úgyhogy igen, ez is egy nagyon érdekes jellemző, vagy női minőség, ami előre tör valakiben. Ezeket is nyilván érdemes összeszedni a pozitív tulajdonságaim, erősségeim, képességeim listában, és akkor, ha ezt egy picit ilyen brainstorming-szerűen akár csak otthon megcsinálja magának valaki, akkor már lehet, hogy ötletet nyer, hogy ha nem tudja, hogy merre indulna el, akkor legalább így körül tud nézni a saját helyében, lelkében. De biztos vagyok benne, hogy coaching keretében erre is ki szoktatok térni elég részletesen. Te is nagyon szívesen gondolom tudsz ezekben segíteni, hogyha valaki karrierváltásra adja a fejét, akkor az első lépés azt gondolom, hogy az erősségeink és az, hogy mit tudunk kiaknázni, vagy milyen irányba induljunk, az egy jó lépés lehet. Igen, meg hogy egy kicsit levetközzük a társadalmi elvárásokat és a környezetünk elvárásait, meg a saját elvárásainkat, meg egy kicsit a realitást megnézni, meg hogy mi van a szívünkben, lelkünkben, ezt hogy tudjuk szintetizálni, vagy összhangba hozni, a testünk mit jelez, és akkor, ha megvan az irány, akkor a célkitűzéssel tovább menni, abszolút. Nagyon jó kis komplex csomag lehet ez így. Átéltük, úgyhogy tényleg azt gondolom, hogy nagyon izgalmas folyamat. Bizony. Ez az egész, amikor valakiben ez egy kis jel így megjelenik, és milyen gazdag életút vár rá, hogyha meglépi ezt a váltást, és mennyivel más dolgokat is meg tud tapasztalni. Nagyon izgalmas. Én nem gondoltam volna, hogy itt lyukadok ki, ahol most vagyok. Gondolom te se, 20 évesen nem számítottál. Nem ez volt a vízió, de a lehető legjobb döntés volt. Azt gondolom, hogyha az ember ezt így felvállalta, vagy a kis sorsnak megköszönjük innen, hogy lépett. Abszolút. Ott annak idején. Izgalmas kaland volt, és még ki tudja, mi vár ránk. Szerintem még lesz is, abszolút. Tartogat még sokat. Mindenki csak bátorítani tudunk, hogy aki ezen gondolkodik, az legyen bátor, ne féljen, és lépje meg, amit így van. Úgyhogy érje el a flow állapotot minél többször. Ha marad a karrierében, ha vált, akkor is. Nagyon köszönjük, hogy velünk tartottatok. Ez egy nagyon izgalmas téma volt. Várjuk a témajavaslataitokat kommentben. Nagyon szívesen vesszük, hogyha bombáztok minket témajavaslatokkal, ötletekkel, és nem sokára találkozunk a következő adásban. Így van, szerintem még ezt a témát is fogjuk boncolgatni, mert nagyon izgalmas. A már a kis kedvencünk. Minden jót, sok sikert nektek, és legyetek bátrak. Sziasztok! Sziasztok!
Ez volt a Kívülbelül Nő podcast. Köszönjük, hogy velünk tartottatok. Találkozunk 2 hét múlva, ha nem akartok lemaradni, kövessétek a csatornánkat. Ha pedig kedvet kaptatok ahhoz, hogy magabiztosan éljétek meg nőiességeteket, miközben összhangban vagytok önmagatokkal és a világgal, akkor jelentkezzetek be nőiességmentor csomagunk alapozó moduljára a www.egészségésharmónia.hu oldalon. Az elérhetőségeinket és az adáshoz kapcsolódó linkeket az epizód leírásokban találjátok.